ugye a siker egy olyan dolog, amit mindenki elolvas, és mindenki szeretne magának. És a siker a tetrekészség és a kitartásból jön. Tehát, ha mi tetrekészek vagyunk, akkor meg tudunk mindent csinálni. De amikor a kudarcok jönnek, mert általában a siker kapujában vannak őrök, fegyveres őrök, és azokat úgy hívják, hogy kudarc. És ezért van az, hogy az életben elég gyakran sikerek követik a kudarcainkat. Mert ha azon átmegyünk, jutunk el a sikerhez. De a tetrekészség nem elég ahhoz, hogy az ember bejusson a sikerhez. A tetrekészség abba hagyja, amikor a kudarc egymás után beüt, vagy szembeáll veled. A siker csak akkor jön, ha kitartást elő tudod szedni. És nézd meg, azok az emberek, akik sikeresek lettek, azok mindig egyel többször felálltak, mint ahányszor elestek.